Na, szervusztok, én Krausz Nagy Csaba vagyok. DJ Krauszként találtok meg az interneten főleg, és miután nagyon sokan most már elkezdtek podcast csatornákat üzemeltetni videózás formájában, akkor én is arra gondoltam, hogy egy kicsit beleugrok ebbe a világba, és ugye hát nem nagyon tudtam, hogy lehet elkezdeni. Az ötlet már megvolt, a témák azok adottak voltak, csak arra gondoltam, hogy akkor kéne hozzá alany is, meg egy jó stúdió, amit sikerült itt megtalálnunk. Hát most egy rendhagyó témával fogok jelentkezni, rögtön így az elején, hiszen bármennyire is, hát hogyan fogalmazza meg egyszerűen, szóval bármennyire is divatos manapság AI és mindenféle számítás technikai rendszereket üzemeltetni, vagy nélkülük létezni igazából már nem nagyon lehet. Ezért arra gondoltam, és egy kedves barátommal közösen találtunk egy nagyon jó témát, ami szerintem ide fog téged ragasztani ehhez a csatornához. Több része lesz, amit ki fogunk vesézni elsősorban az az, hogy ugye a mai modern számítás technikai rendszerek nélkül mennyire lehet létezni, bár szerintem erre mindannyian pontosan tudjátok a választ, ott a TV, vagyis hát a YouTube nézők, vagy bármilyen eszközről is nézed ezt a podcastet, illetve hogy az AI miként fogja majd meghatározni az életünket, bár most már eléggé durván jelen van a mi életünkben, és akkor innen tovább menve, hogy Soma mit is fedezett fel, miközben ő CRM rendszereket fejleszt, hiszen a vendégem Sipos Soma Lóránt. Szervusz, üdvözöllek! Sziasztok, kedves nézők! Igen. Na, Lóri, hát nem titok, hogy mi már nagyon régóta ismerjük egymást, és van egy pár jó sztorink, amit szívesen megosztanék a nézőkkel, de most egyelőre nem fogom megosztani ezeket a sztorikat, bár nagyon sok jut eszembe, de mégis inkább afelé mennék, hogy egy picit mutatkozz be, légy szíves, hogy most akkor tulajdonképpen oké, hogy én most DJ-ként is ismertebb vagyok valamilyen szinten, de hogy akkor kérlek mutatkozz be, hogy is kell majd elképzelnünk a következő időszakot, amikor is ugye az adásunk folyamatosan majd meg lesz osztva, és hogy miként jött össze most ez a két dolog, hiszen számítástechnikát ugye én mint DJ használok, meg kénytelen vagyok nagyon régóta, tehát egészen pontosan 2012 óta már nem nagyon tudunk létezni nélküle. Viszont ugye, ha a rendezvényezés részét nézem, akkor ugye most már partnerkezelő szoftvereket is kell üzemeltetni, mert az Excel tábla most már kevés, és akkor innentől nézzük meg azt, hogy tulajdonképpen elsősorban rólad mit kell tudni, illetve azt, hogy majd a CRM rendszer, ugye az miként határozza meg most jelen pillanatban az életünket, vagy egyáltalán hol indult ez a CRM rendszer, és pontosan mit kell róla tudni. Ezt korábban te már nagyon jól kifejtetted egy másik YouTube felvételem, sajnos nem nálam, de hogy légy szíves, nézzük meg ezt az egészet, hogy akkor erről egészen pontosan mit kell tudni, és hogy mióta van az, amikor így elkezdődött ez az egész CRM rendszer. Hát röviden, ugye én a Soma CRM alapítója vagyok, Sipos Soma Lóránt. Annyit kell tudni rólam, hogy én elektronikai műszerész vagyok, továbbá ipari informatikai technikus és számítástechnikai programozó, úgymond a szakmában vagyok, és mindig azt mondom, hogy mindenki a szakmájában dolgozzon, és olyan dologgal foglalkozzon, amire tényleg van képesítése, és tudja is, hogy miről beszél. És hát innen jött aztán, hogy ugye a CRM-mel kezdtem foglalkozni. Miért is? Mert ez egy szoftverrendszer, tehát webes alapú rendszer, és mit is jelent ugye a CRM? Alapvetően azt jelenti, hogy lényegében ügyfélkapcsolatmenedzsment, tehát a Customer Relationship Managementnek, ugye szép magyar nyelven. Nagyon szép magyar, abszolút. Igen, az ügyfél kapcsolat menedzsment, tehát mi is az, tehát van az ügyfele az emberkének, és akkor alapvetően ő vele ugye kapcsolatban van, és akkor ezt menedzseri, és akkor irányítja. Tehát nagyon fontos, hogy a menedzserést azt úgy képzeljük el, hogy az ügyfelet elindítjuk valamilyen úton, egy rendszeren belül, például jött valaki érdeklődőként, aztán lesz majd belőle vásárló, és majd kap majd szépen számlát, aztán majd elkerül az ügyfélszolgálatra, és akkor azt menedzseljük, hogy A-ból B-be jusson az ügyfél, és hát nagyon fontos, hogy ezt ugye mérhetővé is kell tenni, mert ugye, hogyha egy vezetőnek nincsenek számai, vagy nem tudja mérni, akkor a sötétségben tapogatózik. Van egy ilyen mondás is, hogy a jó vezető ismeri a számait alapvetően, és ezzel foglalkozom. És hát mindenki AI fejlesztés, meg agyonra AI. Ugye ez van most nagyon, én is elkezdtem ezzel foglalkozni, de hát én gondoltam, hogy majd valami újat kitalálok, és akkor így csak így gyorsan így elmondom, én kitaláltam a GRM-et,
ami a Global Relationship Management, hát jobban kifejezve aztán lett belőle egy Infinity Global Relationship Management, ez végtelen globális ugye, kapcsolatmenedzsment rendszer lenne. Hát egy kicsit most előre szaladtunk, de, igen, de röviden ennyi. Rendben, köszönöm szépen. Vegyük egy kicsit sorjába ezt az egészet. Kezdjük onnan, hogy oké, rendben, létrejött ugye maga ez a CRM rendszer, nagyon sokat lehetett hallani, és akkor cégek vásárolták, beszerezték innen, onnan, amonnan. Lehetne egyébként egy olyan kérdés is ezzel kapcsolatban, mi az, amiben mondjuk a te rendszered másabb, mint az összes többi, mert értem, hogy ugye, ahogy mondtad, vevők vagy érdeklődőknek adsz mondjuk ajánlatot valamilyen termékkel kapcsolatban. Ez az érdeklődő mondjuk kiköt nálad valamiért, mert azt mondja, hogy na, itt valamit azért egy kicsit másképp közöltek velem, mint most ugyanolyan termékről beszélgessünk. Igen. Tehát valami információt, vagy valami mást közöltél az emberrel, mint amit egyébként egy másik helyen kapott, mondjuk a konkurenciánál. Hozzád megérkezik, te megmondod neki az ajánlatot, vagy mondjuk ezen a rendszeren keresztül megkapja az ajánlatot, ugye személyre szabva, ugye úgy dönt, hogy megvásárolja a terméket, oké, rendben, viszont látásra, ugye ott hagyta nálad az ügyfél a pénzét, te örülsz neki, mert csilingelt a kassa, örült neki, mert azt a terméket kapta, és azokat az információkat, amik miatt azt a terméket ő választotta. Na, és akkor innentől kezdődik, gondolom a CRM rendszernek a lényege, hogy akkor hogyan tudjuk még egyszer az ügyfelet egy másik terméknek a választása után a megvásárlásáról bírni, gondolom én, de javíts ki, ha tévedek. És akkor ezzel gyakorlatilag nyomon tudod követni az ügyfelet mindenféle szempontból, vagy ez miként tud majd később a hasznunkra válni? Mint mondjuk teljesen mindegy, hogy most egyéni vállalkozás, tehát KKV szektorban nézzük, vagy pedig mondjuk egy kicsit nagyobb, már multi jellegű, de mindig magyar cégről beszélgessünk főként. Hát ez ilyen hirtelen sok kérdés volt egyben. Vegyük sorjába. Ja, sorba, hogy az első, ugye miben mehes a mi CRM rendszerünk. Hát abban mehes, hogy én úgy szoktam mondani, hogy ez minden egyben CRM, tehát így nem csak a marketinget, PR-t és az értékesítést szolgálja ki, hanem ki tudja szolgálni az ügyfélszolgálatot is, meg a projektmenedzsmentet is, és teljes egészében le tudja fedni úgy a folyamatokat a cégen belül, meg a rendszeren belül, hogy alapvetően nem kell hozzá még egy rendszert venni, amit hát tudnélik, hogy mindenkinél van ilyen titkos Excel, vagy olyan Excel, ami a bolygón nincs csak neki, ugye ezek a... Igen, ezt ismerjük. Igen, hát akkor ezzel sincs semmi gond, akkor van egy modul builder, egy modul építő program benne alapvetően, és akkor össze lehet rakni azt a modult, ami senkinek sincs, és akkor ezt így szépen be lehet rakni a CRM rendszerbe. Ennek az a lényege, hogy akkor mindent bele tudsz tenni, bele tudsz teljes körűen költözni, valamint a mi CRM rendszerünk annyiból más is, hogy van benne egy teljes levelező rendszer, hát van hozzá mobil alkalmazás, és nagyon sok minden, valamint fent vagyunk egy platformon, ami a make.com lenne, ennek az a lényege, hogy minden rendszert mindenvel össze lehet kötni, és körülbelül még ilyen 400-500 rendszerrel lehet integrálni még a mi CRM rendszerünket. Úgyhogy úgy lehet mondani, hogy a mi CRM rendszerünk azoknak való, akik mernek álmodni, és küldetésük van, és nem az van, hogy 10 év múlva is 2 modult szeretnénk használni, hanem jövőképe van, és haladni szeretne előre. Tehát a mi CRM-ünk úgy lehet mondani, egy végtelenített CRM is, úgymond. Ki tudja szolgálni teljes egészében az igényeket. Hát a piacon így ebből kifolyólag, hogyha visszavezethető, hát vannak olyan CRM rendszerek, amik marketingre nagyon jók, értékesítésre nagyon jók, de mert nincs benne ügyfélszolgálat vagy projektmenedzser. Valamint vannak olyan CRM vagy projektmenedzsment kezelő rendszerek, hogy nagyon jó projektmenedzsmentre, de hát értékesítés nincs nagyon benne, és akkor mindig az ember úgy van, hogy hát megvettem valamit, de még kell hozzá menni még valamit, és akkor már van 3 CRM-em, vagy 3 rendszerem, és akkor integrálni is kéne őket, tehát így, és akkor így jönnek ezek a dolgok, és akkor gondolom a bárkinek itt a nézők körül is biztos van be 3 rendszere, meg 2 Excel, meg nem tudom mi, és a mi CRM rendszerünk ez annyiból, hogy kiszolgálja úgy az ügyfelet, nyilván úgy, hogy igényt felmérjük, hogy teljes egészében le tudja fedni a folyamatait, és kiszolgálja őt a rendszer. Értem. Tehát akkor tulajdonképpen ezt most úgy is elképzelhetjük, hogy valamilyen szinten ez mondjuk a te fejlesztésed volt, vagy ez teljes egészében a te fejlesztésed volt, hogy azt mondtad, hogy most már akkor mindenhonnan veszünk több, nem tudom, kiszolgáló egységet, vagy több rendszert, és akkor azt mondtad, hogy na jó, akkor szerintem lehet, hogy inkább egybe kéne gyúrni a dolgokat, mert ezért nem jó az, hogy most
tehát mondjuk most beszélgessünk arról, két különálló rendszert üzemeltetsz. Az egyik az, ugye, ahogy mondtad, marketing, a másik a értékesítés, a harmadik nem tudom, és akkor ezeket valahogy össze kéne fésülni, de ezek két külön gyártótól jönnek. Ezektől azért, hát vagy ugye szoftverfejlesztőtől, amikor inkább így fogalmaznék, igen. És akkor ezeket nehéz gondolom összefésülni. Hát hogy ezek úgy működjenek, ahogy kell. Hát meg, hogyha minden jól működik, mert minden rendben van, akkor az szuper, és akkor boldogság van. Csak ugye hát olyan a program is, meg a rendszer is, hogy bármelyikbe lehet hiba vagy probléma, és akkor az a legrosszabb, amikor van egy rendszered, meg egy másik rendszered, és akkor valami nem klappol a kettő között, ugye valami probléma van, és akkor írsz az egyik fejlesztőnek, a másik fejlesztőnek, és akkor van egy versre való mutogatás, vagy nem tudom, ő javítsa ki, most ki javít ki kit, ugye, és akkor ezek jönnek itt elő, ilyen problémák, és hát nálunk ez így egyben van, viszont annyit kell tudni, hogy mi úgy dolgozunk, hogy vannak ingyenes nyílt forráskódú dolgaink is, vannak fizetős dolgaink is, és hát több céggel is dolgozunk együtt, úgymond globálisan, tehát vannak olyan cégek, akik Amerikában vannak, vagy Indiában, és akkor ebben mi a erősségünk, ugye, hogy mi nem eleve egy fejlesztő cég vagyunk, és Magyarországon, és csak itt vagyunk, vagy Szlovákiában, amit kell tudni rólunk, hogy mi nemzetközi szinten úgymond vagyunk szerződésben, partnerszerződésben, több fejlesztő céggel, és akkor ez a nagyság nálunk, úgymond, nem az, hogy mi itt gondolkodunk egy országban, és mi saját magunkban, hanem mi alapvetően mindenkiben gondolkodunk, aki csatlakozik hozzánk. Értem. Ez így már akkor egy kicsit tisztába került a nézők számára, és gondolom, meg nekem is egy kicsit egyszerűbb a történet. Jó, akkor meg vagyunk igazából most már a CRM rendszernek az alapjaival. Mi az, ami egy ilyen számítástechnikai rendszer, amikor megkeres téged az ügyfél, hogy azt mondja, jó Soma, akkor hát most már megismertelek téged, és nekem szimpatikus ez a rendszer. Igen. De használ egy másfajtát, amit ugye hát valahogy üzemeltette a céget, mert azért valahogy kellett ezt eddig is, hogy lássa igen. az ügyfeleket, hogy mire mozdulnak, vagy mire nem. De hogy akkor nézzük meg, hogy mondjuk hogyan tudja, hát nyilván nem fogja mostaniba beintegrálni, mert az szerintem egy elképzelhetetlen, vagy közel lehetetlen küldetés, de azt mondja, hogy mondjuk használ valamilyet, aha. és hogy most a tiédbe gyakorlatilag mindent át kell rakni, amit tudni kell, és akkor ugye még belejönnek azok a pluszok, amit mondjuk az előzőtől nem kapott meg. Most gondolok itt olyat, hogy pontosan nyomon tudja követni az ügyfél, csak rákattint valamilyen témára, ugye mint egy bármilyen közösségi médiás platformon, ugye, hogy személyre szabott hirdetések jönnek, és akkor te ezt hogyan tudod utána neki átintegrálni abból a régi rendszerből a tiédbe. Ez nyilván egy hosszadalmas folyamat, és nyilván meg is fogja érni, csak hogy ez hogyan zajlódni mondjuk nálad, hogyha azt mondja az ügy, jó, figyelj, nekem tetszik ez a rendszer, kiválaszt gondolom különböző csomagok lehetnek, de majd nyilván ezt te elmondod és kijavítasz, hogy akkor a különböző csomagok közül mit tud majd úgy használni, hogy a régi rendszerből azért minden info átmenjen. Jó. Ez egy kicsit nagyon jó téma szerintem, de hogy tehát ez olyan, mint hogy én is például, hogy amikor villanyt szerelek, mert nekem az alapszakmám, akkor gyakorlatilag én is egy félig felújított hálózathoz hívnak meg, akkor egy kicsit nehéz beintegrálni az én gondolkodásmódomat, mert az előzőnek a gondolkodásmódját nem ismerem, aki ugye azt építette. Tehát, hogy itt ez lenne a lényeg, hogy ezt hogyan fésüljük össze. Na, fésüljünk. Zserít hozzá. Ja, igen. Hát segítek. Sokan úgy gondolják, hogy fésülünk csak, amikor kapunk a e-mailt ilyen 20 pont beleírja, hogy csak ennyit széne kéne, és ez így jó lesz-e, ugye? Alapvetően. Hát abból kell kiindulni, hogy mik a stabil adatok. Én itt arra gondolok, hogy mik azok a mezők, amit nap mint nap használ, és mert ugye benne van a régi rendszerben, mik azok, amik kötelezők, ugye, valamint milyen irányelvek, vagy milyen szabályzatok vannak náluk. Ezeket fontos tudni, és valamint mi a folyamat. Tehát, hogy A-ból B-be, C-be hogy jut el, ugye az ügyféle, és akkor valamint ennek az egésznek ugye a mértjét is meg kell tudni, és a hétköznapi alkalmazását. Mondok egy egyszerű dolgot, ugye a értékesítő mit csinál,
ugye telefonál, feljegyzéseket visz fel, naptári bejegyzésektől kezdve, ez kell nekem minden nap élethez, hogy alapvetően, mint értékesítőnként ugye hozza a számait. Tehát neki valamit, tevékenységet kell végezni, és nekünk ezeket a tevékenységet kell kiszolgálni, és azokat a tevékenységet kell úgymond virtuálisan számítógépbe rakni, és akkor itt nagyon fontos, hogy egy számítógép, vagy a program, vagy a CRM rendszer miben is más, mint a Post-it, vagy az Excel, vagy a időhatár napló. Hát annyit kell tudni, hogy ugye nem kell vinned egy csomó mindent, füzettől közve, toltó kezdve sok mindent, hanem egy kis mobileszköz, hogy bármibe úgymond elfér, és teljes egészében azt meg tudod csinálni úgymond bármilyen sok-sok füzetés, naptár minden nélkül egy kis eszközön, mint amit régebben ugye nagyon lassan lehetett haladni vele, mert nem riaszt a füzet, például a naptár se riaszt, itt van ilyen riasztások, úgyhogy egyszer ezt, tehát így alapvetően ezek kellenek egy működő cégnél. Sokszor ezt az ügyfeleknél lehet, hogy ez probléma is, hogy mi a stabil adat, ugye mi a stabil mező, ugye van, mikor így elkezdenek ötletelni, tegnap előtt még így gondoltam, másnap úgy, tehát így fontos, hogy a struktúra is meglegyen, és hogyha ez megvan egy rendszerben, akkor el tudjuk importálni a mi rendszerünkbe, tehát ki teszi ezt szépen ugye Excelbe, vagy bármilyen formátumba be tudjuk rakni, elkezdjük modellezni az egészet, tehát A-ból B-be, C-be hogyan tudunk eljutni, a folyamat nagyon fontos, ugye, aztán miért csináljuk, meg hogyan csináljuk, hát mert vannak ugye az a fajta esetek, ami nem hétköznapi esetek, ugye, hogy mi van, hogyha valami nem úgy történik, mint ahogy kéne, ugye akkor mi a feladat, mert nem az a mondás erre, hogy a CRM nem tudja, hanem hát igen, akkor kicsit gondolkodni kell, mert nem lehet mindent automatizálni a végtelenségig, tehát kell azért emberi döntés, kell oda olyan dolgok, amihez kell az ember, úgyhogy, de így el tudjuk rakni, gond nélkül, tehát be tudjuk importálni, el tudjuk húzni az adatokat, folyamatokat tudjuk belerakni, de mi most így belekezdtünk ez ugye a bonyolultabb rendszer, de aki induló vállalkozásának nagyon könnyű esete van, ugye, mert alapvetően a CRM rendszerünkben vannak előre definiált, meg előre felvitt mezők, úgyhogy mert itt el tud indulni egy induló vállalkozás is, és amikor úgy kialakul a folyamat, meg az elképzelés, akkor azt ő szépen be tudja állítani. Hát ez most egy elsőre azt mondanám, hogy egyszerű, de én azt gondolom, hogy annyira azért talán mégse, hiszen amikor valaki cégvezetőként dolgozik, akkor nem feltétlenül informatikus, hanem, mint ahogy te is mondtad, van egy elképzelés, vannak majd stabil dolgok, és akkor erre jön rá az informatikai rendszer. Oké, rendben. De most már akkor megfejtettük, hogy akkor hogyan épül fel ez az egész dolog. Mik a fejlesztési lépcsők mondjuk egy ilyen CRM rendszernél, hogy kialakítottuk a megfelelő struktúrát, ugye tudjuk nyomon követni az ügyfelet, megvannak a megfelelő riasztások is, amit mondasz, hogy mondjuk mennyi időnként küldjünk az illetőnek hírlevelet, mert valószínűleg ez is részét képezi ennek a dolognak. Mi az optimális egyébként, ha lehet ilyet kérdezni, hogy naponta küldjünk hírlevelet az ügyfélnek, valaki ezt jelzi neked, hogy na jó, ez most mások is le akar iratkozni, és akkor ritkítassza, vagy ritkulnia kell az adott cégnek a kommunikációjával, tehát értem ezzel, hogy nem naponta küld e-mailt az ügyfélnek, hanem mit tudom, 2 naponta, vagy küld egy olyan érdeklődő e-mailt, hogy hello, szia, hogy vagy, és akkor múltkor miután vásároltál nálunk. Ezt így arra gondoltunk, hogy lehet, hogy neked tetszeni fog majd az. Tehát, hogy ezt hogyan érdemes így strukturálisan felépíteni ezeket a kommunikációkat. Tehát most már mindennel megvagyunk, megvan a cég, megvan a CRM rendszer, és akkor a kommunikációt azt hogyan építsük föl rá, hogy ez azért úgy mégiscsak működjön rendesen. Mert mondtad, hogy vannak riasztások, mert fizet nem riaszt, és hasonló dolgok, de hogy akkor ez így mégis hogyan tud majd egy komplet rendszerként úgy működni, hogy ez tényleg jó legyen. Meg hát ugye valamennyi automatizációt azért vigyünk bele, de ne túl sokat. Tehát, mint mondtad, hogy legyen emberi döntés is benne. Hát igen, én azt mondom mindig, hogy ha beleköltözünk egy CRM rendszerbe, akkor nem kell valami futurisztikus dolgot kitalálni. Tehát ami eddig működött, meg ahogy működött a cég, azt kell először belerakni. Azért is, mert így lehet biztosítani, hogy a cég ugyanúgy fog működni, mint ahogy eddig is működött. És aztán ugye, mivel a CRM-ben lehetnek olyan funkciók, vagy olyan dolgok, amivel ugye jobbá tudjuk tenni az életünket, hatékonyabbá, stb., akkor azt kell megnézni, hogy mi a tapasztalat. Tehát, hogy
mi jó, tehát hogy most hetente 2 hírlevelet küldeni, vagy 3 vagy 4, ezeket le kell tesztelni, meg kell nézni, és ami eredményeket hoz, ugye azt kell alkalmazni. Tehát mindig azt mondom, hogy eredményorientáltnak kell lenni, és hatékonyságot kell nézni, tehát hogyha például a heti 3 hírlevél a statisztikák és a riportok alapján jobban esik a jó népnek, akkor küldjük ki a 3-at. De nem tudom, mivel foglalkozunk, a dologgal lehet a termék miatt, csak heti egyszer érdemes kiküldeni, akkor heti egyszer. De ez mind a tapasztalat mondja, meg a számok. Tehát nagyon fontos, hogy ezért jók a riportok, meg a statisztikák, hogy ne vaktába lőjünk mindenhova, és akkor lelövünk valakit is, akit nem kéne, ugye? vagy tudatosan felépítjük az egészet, és akkor tényleg mindig figyeljük, hogy mi az, ami működik, mi az, ami erősíti a cégnek a működését, és arra tesszük a figyelmet, és akkor koncentrálunk. Ha még valamit elrontottunk, például lehet az is, hogy kiküldtünk a hírlevelet, hogy úristen, hogy 3-an felmondták a szerződést, vagy nem tudom, mi történt, akkor még irányelveket kell lefektetni alapvetően, hogy ezt nem szabad, vagy ilyet nem szabad kiküldeni. Tehát nagyon fontos, hogy 2, úgymond egy ilyen, hát úgy lehet mondani, ilyen alapelvet kell úgymond bevezetni a cégbe, hogy egyszer, ami működik, az sikersztoriként is kimehet, mint cégen belül is, mert sikereim is, ugye, meg ez siker. Ami meg esetleg kicsit romba döntötte a statisztikákat, akkor az irányelvként le kell írni, hogy ilyet nem szabad csinálni, és akkor tartsuk magunkat hülyen, ugye afelé, hogy minél sikeresebbek legyünk. Na hát ez már szimpatikusan hangzik, mert én azt gondolom, hogy hát nyilván sokan vagyunk ugye nézőkkel is, hogy azért kapunk hírlevelet bőven, nem is egyet, nem is 2, és akkor így naponta jönnek hír. Van, amelyik egyébként küld nekünk naponta, azt hiszem, tehát 2-szer is van olyan, amiről már leiratkoztam, mert többet is küldött naponta, és na jó, hát ez most már azért köszönöm szépen. Tehát ilyen egy cimborám mondta nagyon sokszor, hogy megszüntette az e-mail fiókját, mert mondta, hogy neki ilyen hulladéktároló nem kell. Tehát, hogy a lényeges infók nem jöttek át, de ugye mindig vásárolt valahol valamit, és akkor jöttek hozzá megfelelő hírlevelek, mert ugye egy időben csak úgy lehetett valahol vásárolni, vagy venni valamit, hogyha regisztráltál, föliratkoztál hírlevélre, és akkor azok meg küldjék folyamatosan, hogy heti akció, napi akció, ez, meg az, meg amaz, és akkor mondjuk nálatok például, hogyha találkozol egy ilyen céggel, még egy picit vissza erre a CRM témára, igen. Ha találkozol ilyen céggel, aki megkeres, és azt mondod, hogy jó rendben, azért dolgozzunk együtt, mert látok potenciált ugye a tulajdonosban, vagy magába az ötletgazdába, de hogy valamit elront. És ha itt jönnek akkor a riportok, hogy egy kicsit átnézitek ezt az egészet, és akkor lefektetitek az irányelvet. De hogy előtte, amikor vannak ezek a felmérések, akkor ezt te mennyire akarod átlátni, vagy ki az, aki döntés hozza? Nyilván mondjuk te hozod a végső döntést, vagy feltételezem, hogy te hozza egy végső döntést, de mondjuk tényleg látsz valakibe valamit, csak egy kicsit ügyetlenül csinálja, mert annyira ezt nem érzi, akkor mennyire vagy hajlandó azt mondani, jó rendben, akkor kicsit foglalkozunk jobban vele, mert ez jó. Tehát nem csak arra megyünk, hogy beszedjük az ügyfél pénzét, hanem akkor egy picit úgy segítsünk neki, hogy na figyelj, leülsz vele beszélgetni, és akkor azt mondod, figyelj, ez nagyon jó, de ezt nem kéne, meg azt nem kéne, most akkor erre csináljunk egy irányelvet, és akkor nézzük meg a meglévő ügyfelek között, akár kiküldünk egy hírlevelet, hogy figyelj, szeretnénk, hogyha még jobban személyre szabnánk a hirdetést, és nem szeretnénk neked sokat küldeni, bla bla bla, és akkor megindul ez a folyamat gyakorlatilag 2 között, hogy hát már akkor el tudtok indítani egy új folyamatot, egy új kommunikációt, egy picit változtattok a cég, hogy még emberközpontúbb legyen, hát most amennyire lehet emberközpontú, hiszen mindenki gazdasági vállalkozást üzemeltet, de valamilyen szinten mégis kell hozzá egy emberi központ. És akkor hogy lehet akkor ezt áthidalni, ezt a dolgot? Tehát, hogy megmaradjon egy kicsit az emberi mi volta is a dolognak, meg akkor tényleg ez a kis ügyetlenkedés, ez akkor átcsapjon egy idő után valami nagyon jó kis profizmusba. Hát igen. Ugye a kérdés az elején ugye az volt, hogy alapvetően, hogyha valaki felkeres, és akkor, mit tudom én, elakadásai vannak, vagy ugye, vagy én döntök, vagy ki dönt. Hát itt a ügyfél dönt mindig, és én mindig azt mondom minden ügyfélnek, hogy oktatásra együtt vegyen vagy vásárolni CRM rendszert, lehet próbálgatni, lehet csűrni, csavarni a rendszert, ugye teljes egészébe úgymond oktatás nélkül, hát az sok időbe telik, én úgy mondom mindig, úgyhogy mindenkinek azt mondom, legyen oktatás, és oktatással együtt vezettünk be egy CRM rendszert, mert onnantól kezdve tudja, hogy mit kell csinálni, hova kell nyúlni, még fel is tud adni kérdést. Tehát ez a fontos, hogy tudja, hogy mit adhat fel, és tudja jó kérdezni,
És sajnos ez sokszor látom, hogy probléma, úgymond az ügyfeleknél, hogy nem értik, hogy miért jó nekik ez az oktatás. Hát majd felhívjuk az ügyfélszolgálatot, és akkor majd segít. Hát az ügyfélszolgálat az arra való alapvetően, hogy 5-6 percet segít, ugye, mit tudom én, hogy mondok egy példát, hogy be kell állítanom a cég nevét, vagy egy-két apró dolgot, de ott is úgy, hogy az ügyfélnek fel kell tudnia készülni, hogy mi a kérdés, ugye? De nem az, hogy leültem a gép elé, itt vagyok, és most leheterozni szeretnék, mit csináljak. Tehát így persze, lehetározunk együtt a telefonban, nem? Igen, tehát így, valahol ez hetekig tart, hát köszönöm. Igen, tehát így ez nem, vagy amikor az ügyfél azt mondja, hogy itt ülök a gép előtt, és akkor ezt szeretném, meg nem tudom, mit szeretnék is, ilyen folyamatot, és akkor a legvégén majd az ügyfélnek küldjén az ügyfelének egy SMS, és akkor így ilyen 15 percen keresztül mondja, és akkor akkor most állítsuk be ezt a telefonban, úgymond, tehát ez lehetetlen. Ugyan egy e-mailben is, amikor jön egy ilyen 15 pontból lévő leírás, és akkor, hogy ezt csinálom, vagy azt csinálom, vagy azt csinálom, hát azt mondom, mindig ezek konzultációk, oktatások, tehát ez nagyon fontos. És akkor kérdezte, hogy az emberi részét, ugye az egésznek, hát nagyon fontos, hogy ugye a rendszert úgy kell bevezetni, hogy hatékonyabbá kerüljenek úgymond a kollégák a munkában, tehát segítse őket. Tehát, hogy érezze a kolléga, hogy ez a rendszer kiszolgálja őt. Az azért van az a rendszer, hogy ő még hatékonyabban, még jobban dolgozzon, és ne kelljen füzetekbe keresni, vagy posztitokat. Erről jut eszembe egy oktatás, hát volt úgy, hogy oktattam a CRM rendszert, és akkor a kollégának egy ilyen jó nagy vastag füzetje volt, és így mindig tekert ide-oda-vissza, és akkor megkérdeztem tőle, hogy volt-e már úgy, hogy az ügyfél felhívta őt, és akkor az ügyfél ezt hallott, hogy ugye, keresse nem tudom mit, ugye, és ugye türelmetlen az ügyfél, és akkor már lapozgatsz ilyen 4-5 percig, hogy várjon, mindjárt megtalálom a 122. oldalon, mit beszéltünk, vagy nem tudom, hogy működik az ilyen, akkor nem azt mondom, hát ez kicsit gáz, akkor most a 21. században alapvetően, viszont mondtam ennek a hölgynek, hogy ha van egy CRM rendszer, rákeres az ügyfél nevére, egyből megvan, ráklikkel, és akkor látja a történetet. Eddig mit beszélt vele, mi történt, milyen naptári események voltak, vásárolt tőlünk, vagy nem vásárolt, mennyi hírlevelet olvasott. Tehát ez is fontos, hogy tud-e rólunk azért valamit. Ha látom, hogy már 12 hírlevél kiment neki, és mindet elolvast, akkor már az a ügyféltől mind valószínű tájékoztatott valamennyien szinten, és onnantól kezdve már tudom is vezetni az ügyfelet. Tehát nem azzal foglalkozom, hogy úristen, mit beszéltem eddig vele, vagy mi történt, hanem eleve az egész cégen belül a kollégák úgymond magabiztosak. Tehát tudja, hogy mi történt az ügyféllel, mit beszélt vele eddig. Tudja, hogy kutyája van neki, macskája van, szőkehajó van, nem tudom, érted? Akkor egyből egy térkép van a kedves ügyfélről, és azonnal ki tudja legprofibban szolgálni, és magabiztosan. És hogyha egy ilyen rendszer van a kollégáknak a kezében, akkor ők magabiztosabbak is, hogyha bemennek a munkába, akkor tényleg úgy mennek be, hogy tudják, hogy mit csinálnak, mert mint ha hazamennek, akkor tényleg tudja, hogy az napi feladatból mindent elvégeztek. Tehát ez is nagyon fontos, hogy akkor látja a CRM rendszer, hogy mára már nincsen feladata, és akkor letelt a munkaidő, az nyugodtan megy. De akinek nincsen CRM rendszer, az úgy megy haza, hogy hát vajon útközben ki fog felhívni, akit nem hívtam vissza, vagy nem tudom, mi történt, és akkor az a legrosszabb, hogy úristen, híva, nem tudom kicsoda, aki tudom, hogy megígértem neki egy héttel ezelőtt, de hát elfelejtettem visszahívni. És akkor erre egy ilyen kedves ügyfelünk jut az eszembe, amikor azt mondta nekem egyszer, hogy hát soma hívnak az idegenek, hát kérdeztem tőle, milyen idegenek? Ez jó. Ezt mondja, hát csörög a telefon, és azt sem tudom, ki van a végén, és akkor hát azt mondta, hogy egy a legrosszabb, és mondom, micsoda? Hát, hogy követelőznek, mert csomó mindenkinek ígértem mindent, és mert az a legrosszabb, amikor követelőzik az ügyfél, de nem tudod, hogy kicsoda, de szívesen segíteni neki, és mondtam neki, hát figyelj, neked egy CRM rendszer kell, és bevezettük, aztán meg felhívott, és akkor mondta, hogy ez soma egy újabb probléma van. Mondom, mi a probléma? Nem csörög a telefont. Ja, igen. Működik a CRM, tudod? Ja, igen. Hát mondom, az jó, mondom, ha nem csörög a telefon, most mert így a kollégák el tudják intézni. Tehát így, óriási. Óriási, és akkor mondta, hogy az neki nagyon nagy szép felszabadulás volt, tényleg volt, aki hívta őt, mit tudom én, napközben, és akkor így napvégén felhívta, és akkor jaj, nagyon jó, hogy hívta, minden rendben van, megoldottunk, mert mindent a kollégával beszéltünk, és akkor hogy vagy, mi újság? Tehát érted? Tehát azt gondolom, az emberi része, és ezt mondtam az előző cégemben is, meg a munkán is, hogy dolgozzunk a CRM-ben, és kommunikáljunk és beszélgessünk az életben. Ez egy jó motto, nagyon jó motto.
Ezt szerintem alkalmazni kéne. Na nézzünk egy kicsit tovább, hiszen ugye a informatikai rendszerekről beszélgetünk, hát ma már nem tudjuk kikerülni semmilyen szinten ezt az egész dolgot, hogy ugye a telefon a kézben szinte éjjel-nappal, mondjuk most nyilván nem, mert azért most tudunk nélküle élni, jelen felvételni természetesen, de látjuk azért, hogy a jegyzetet sem papírra visszük most már, hanem fő van írva gyakorlatilag egy jegyzet nekem is, hogy mi alapján fogunk menni például egy adott témában. De persze nyilván jönnek majd újak, azt most nem rakom föl, de hogy az alap, ugye, ahogy te is mondtad, hát legyen valami elképzelésünk, meg szedjük csokorba ezt az egészet, meg hogyha valakivel beszélsz, akkor tudjad már, hogy merre volt a beszélgetésnek a része. Na de, ugye a mesterséges intelligencia megjelent, és most már szerves részét képezi az életünknek. Hát ha javíts ki a tévedek, de 22 után szabadult ez el nagyon? 2022? Vagy akkor már azért így csiklandozta a talpunkat ez a mesterséges intelligencia. Úgy emlékszem, hogy 2021 után kezdődött el ez a ChatGPT-vel, ha jól rémlik, de nem vagyok ebben egészen biztos, de mára már gyakorlatilag most már van több fajta is, erről majd mindjárt beszélünk és ki fogunk rá térni, illetve, hogy ha mondjuk be is rakjuk ezeket a mesterséges intelligenciákat ezekben a különféle céges rendszerekben. Most már nagyon sokszor hallom azt például, hogy hát nem csak az ismerősém, most már én is azért elég sokszor fordulok a ChatGPT-hez, hogy figyelj, kicsit segíteni kéne ebbe, abba, és akkor megírja ezt a promptot, ugye, ami alapján tudsz menni, vagy scriptet, teljesen mindegy, milyen szövegkörnyezetben akarjuk ezt használni, és ma már tudunk vele zenét is készíteni, nagyon rövid időn belül, és erre már nagyon sok tapasztalatot is tudok hozni, hiszen ismerek egy jó párat. Videót tudunk készíteni vele. Nem tudom, mi lesz a jövő, de maradjunk egyelőre ennél a mesterséges intelligenciánál, hogy például egy bajba kerül mondjuk a cég olyan szempontból, hogy azt mondják, jó, akkor nekünk kell egy CRM rendszer, de hogy kéne bele valami mesterséges intelligencia, okosság is. Na ezt hogyan tudjuk megoldani? Például. Vagy mi alapján tudjuk ezt napjainkba bevezetni úgy, hogy ugye most már megvan minden rendszerünk, de hát az AI. Meg a ChatGPT azt mondta, hogy Soma, segíts. Neked vagy a ChatGPT-nek? Hát inkább nekem, de a ChatGPT, amit mond, az hát ha veled is szimbiózisban az a válasz, amit majd te fogsz adni, meg az a válasz, amit a ChatGPT adott nekem. Melyik lesz a jó? Hát mi az igény? Mindig az igényekből kell kiindulni. Tehát most azt látom, hogy jönnek elő olyan ügyfelek, hogy kérdezem, hogy mi kell, és mondják, hogy minden. Az oké, de van 200 modul, van nem tudom mennyi, hogy melyiket rakjuk bele, hogy az összeset. Aha. Hát értem én, hogy az összeset, de mi az igény? Tehát így ez is így van, hogy mire kell? Tehát attól függ, tehát most hírlevelet írni, ugye, mert például lehet hírlevélkezelő modult belerakni egy tök jó rendszerben, ugye, meg hozzá mesterséges intelligenciát is hozzárakni, hogyha nem használunk hírlevelet, akkor fölösleges, ugye? Tehát így mi a folyamat, mi a helyzet a céggel, és akkor hol kell a legnagyobb segítség. Tehát ezt is így fel kell mérni, és valamint be is kell profilozni, ugye a cég profiljára alapvetően, attól függ, hogy mivel foglalkozik a cég, tehát hogy most ez egy autószerelő, vagy alapvetően egy valami szolgáltató cég, vagy könyvelőiroda, tehát így nagyon jó, hogy azért őt fel kell okosítani, minél több anyagot kell betölteni, és akkor tényleg tudja, hogy hogyan kommunikált eddig a cég, milyen adatokkal dolgozunk, és mi a folyamat. Tehát alapvetően, mint amit mondtam előbb, hogy a CRM rendszer esetében stabil adatok, folyamatok, irányelvek, és a többi, azt mind fel kell rakni, és be kell vinni, azért, hogy ne halucináljon szegényke, mert ő hát honnan tudja, hogy működik a cég, meg kicsoda, meg micsoda a cég, amikor csak annyit írtam neki, hogy szia. Tehát így tehát nem tudja. Tehát nem tudja. Igen, szia, hello. Na és akkor mindig az van, hogy azt kell nézni, hogy a cég hogyan működik a hétköznapi életben. Tehát nagyon fontos, hogy az életben maradjunk, és akkor onnantól kezdve meg kell nézni, hogy hírlevélküldéshez kell, szöveghez kell, Facebook szöveghez kell, értékesítés támogatásra kell, vagy a meglévő érdeklődőket kell profilozni. Tehát arra gondolok, hogy most ennyi bevétele van a cégnek, akkor mit tudom én, ennyi felhasználója van, akkor vagy ennyi munkavállalója van, akkor attól függ, hogy milyen iparágban dolgozik. Tehát ez is nagyon fontos. Az értékesítésnél is, hogy be tudjuk úgymond skálázni, be tudjuk úgymond a lehetőségeket úgy pontozni, hogy 10-es skálán
vele hanyas, melyik az a lehetőség, vagy értékesítési lehetőség, ami forró alapvetően, tehát érdemes felhívni őt, tehát több mint valószínű 99,9%-ből vásárolni fog tőlünk, meg hogyha vásárolt, akkor mit vásárolt eddig tőlünk, és utána azt fontos, hogy például egy ilyen AI rendszer abban tud segíteni, hogy mi lehet a következő termék, vagy mit lehet neki még eladni, ugye, de az is nagyon fontos, hogy bármit el lehet adni, tehát én is bármit idézőbe el tudnék adni, meg sok mindenki, nagyon fontos, hogy van-e szüksége arra az ügyfélnek, mert eladok valakinek valamit, és nincs is rá szüksége, az lehet, hogy egy év múlva kiderül, vagy x hónap múlva, és akkor azt mondja, hát mert a polcom tele van nem tudom mivel, mert a 45. könyvvel, ugye, most jön a 46., de még az elsőt sem olvastam el, tehát ez fontos, hogy a szükségességi szint, tehát hogy mire van szükségünk, de ugyanez mindenben én gondolom, az a kérdés, hogy mire van szüksége a cégnek. És ugyanúgy az ügyfélszolgálat esetében is, ugye milyen problémák szoktak lenni, mi a tipikus problémák, tehát lehet, hogy van olyan évi 100 olyan probléma, amit tök jól le lehet automatizálni, tehát kiküldi az ügyfélnek, hogy szia ügyfél, hogyha ez a problémád, akkor nyom meg a reset gombot, vagy nem tudom mi, ugye. És akkor a projektmenedzsment jön, a projektmenedzsmentben is ugye az erőforrás kezelés, vagy az erőforrásnak úgymond a menedzsmentjében is tudna segíteni. Tehát nagyon fontos, hogy mi az igény, tehát ebből kell kiindulni, és mi szükséges ahhoz, hogy eleve a cég hatékonyabb legyen, és jobban működjön.